Nálad ez hogy van, Viki? Te is ugyanilyen struktúrált vagy? Nem, én a személyiségemből fakadóan inkább egy ilyen kaotikus személy voltam. Hogyha így visszagondolok a tini vagy az egyetemista éveimre, mindent elmondhatok, csak nem azt, amit Péter. Tehát, hogy utolsó pillanatban csináltam meg a dolgokat. Én szerettem mindig a kedvenc feladataimmal kezdeni, vagy hosszú kávészüneteket, ebédszüneteket tartani, és amikor őszintén, én most ez tényleg ilyen nagy személyes tapasztalat, hogy amikor a Perszolognál elmentünk egy ilyen időgazdálkodás tréneri képzésre, akkor találkoztam végül is ezzel a módszertannal. És nekem valóban egy rendszert hozott az életemben, és sikereket is, így is fogalmazhatnék, mert akkor a doktorim közepén voltam, ami egy nagyon nagy falatnak tűnt, hogy fejezem én ezt be. És azokkal a módszerekkel, tehát 2019-ben végeztem a képzést, és egy évre rá befejeztem a doktorimat, és tudom, hogy annak köszönhető, hogy sokkal struktúráltabb voltam, terveztem, prioritásokat állítottam fel, úgyhogy én abszolút ilyen pro időgazdálkodás vagyok, mert úgy gondolom, hogy azoknak, akiknek ez nem megy természetesen, azok is megtanulhatják. Igen. Érdekesen mind a ketten egyébként egy kicsit különböző oldalról fogtátok meg, tehát hogy te ez a ilyen, nem tudom, kicsit befektetői szemmel, hogy ennyi időm van, hogy tudom ezt jól felhasználni, neked pedig akkor inkább egy rendet hozott, vagy egy így fogom elérni a céljaimat. Igen.